Trianon 10 oka. Elhibázott politika. A kiegyezés idején a magyarság már rég kisebbségben volt a Felvidéken, Kárpátalján, Erdélyben és a Délvidéken. Az itt többségben élő nemzetiségek pedig már az elszakadást tervezték. A szerbeket a délszláv állam megalapítása éltette, a szlovákokat évtizedek óta a csehek édesgették magukhoz, Erdélyben a Fekete-tengertől a Tiszáig terjedő Romániát ábrázoló térképek, naptárak terjedtek. Mit tettek ekkor politikusaink, akik tisztában voltak mindezzel? Az 1868-as nemzetiségi törvényben a nemzetiségek szélesebb jogokat kaptak, mint bármely más európai országban ekkor kaptak volna. Anyanyelv használata oktatásban, hitéletben, ügyintézésben és a bíróságon. Önállóságot vagy politikai jogokat viszont nem kaptak, ezért végleg elfordultak hazánktól. 10 évvel később született arról törvény, hogy aki Magyarországon él, annak meg kell tanulnia magyarul. A törvény végrehajtása kudarcba fulladt. 1890-ben 2400 olyan iskola volt az országban, ahol nem tanították a magyar nyelvet. Erdélyben az 1,7 millió nemzetiségiből csupán 266 000 tudott magyarul. 1907-ben szavazták meg a hírhedt Lex Aponyit, amely kimondta, hogy állami támogatást csak azok az iskolák vehetnek föl, ahol tanítják a magyar nyelvet. A nemzetiségek hevesen tiltakoztak, amiért gyermekeiknek Magyarországon meg kell tanulniuk magyarul, úgy, hogy az oktatás egyébként folyhatott anyanyelven. Bár történtek iskolabezárások, de Erdélyben például a 2755 román iskolából még mindig megmaradt 2665. Kevesen, de voltak, akik helyesen mérték fel az ekkor zajló folyamatokat, és a magyarságot igyekeztek megerősíteni. Ennek egyetlen sikeres példája az Egán Ede vezette hegyvidéki akció volt, amelynek kereteiben a mély szegénységben élő ruszinokon segített az állam, hogy megnyerje hűségüket Magyarországhoz. A programban földhöz és állathoz juttatták a ruszinokat, és megszabadították őket a Galíciából bevándorolt zsidóság uzsorájától. Az akció 4 évig sikeresen folyt, szóba került kiterjesztése a Felvidékre és Erdélyre is, csak hogy Egán Edét hirtelen, máig tisztázatlan körülmények között meggyilkolták, és a program félbe maradt. Ugyanekkor Bethlen István és a Székely Kongresszus a Moldvába kivándorolt 250 000 székelyt akarta állami segítséggel hazahívni, és elszegényedett magyar parasztok tömegeit földhöz juttatni. Azonban nem tudtak kellő nyomást gyakorolni Tisza Istvánra és kormányára, akik nem voltak hajlandóak foglalkozni sem a kivándorlással, sem a magyarok földhöz juttatásával. Pedig eközben a Kárpátokon túli román bankok spekulációi által 200-300 000 holdnyi birtokot játszottak át magyar kézről románra. A dualizmuskori magyar politika nem tudta megnyerni magának a nemzetiségeket, ugyanakkor a magyarokat sem akarta helyzetbe hozni.